So there's a little different arrangement for this. Kicsit máshogy fogjuk énekelni. We'll sing call and response one line at a time. Ezt elő fogom énekelni, és a választ ezt soronként fogjuk And then csinálni. in between each stanza, everyone all together, all at once, will sing the first two lines together. Please clap your hands. És amikor így felváltva énekeljük soronként, akkor mindig a különböző részek között az első két sort együtt közösen énekeljük, és kérlek tassuljatok. Gauranga, Gauranga,
Shobhita Sata Shri Srimad, His Divine Grace, Bhagavani Charana Vinda Bhaktivedanta Swami Maharaj, Srila Prabhupada Ki Jai Vishnuvad Paramahamsa Vajrakacharya Vari. Shobhita Sata Shri Srimad, His Divine Grace, Srila Guru Srila Bhaktivedanta Saraswati Thakur Prabhupada Ki Vaishnava Vrinda Ki Jai, Namacharya Srila Haridas Thakur Ki Jai, Principal Shri Krishna Chaitanya, Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhar, Srila Sai Gaur Bhaktivinoda Ki Jai, Shri Radha Krishna Gopinath Radhakund Shamakund, Giri Govardhana Ki Jai. Shri Danda Soha is singing that Gauranga Karuna Kor. He's indicating to us how we can get the mercy of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Narottam Thakur arra mutat rá, hogy hogyan kaphatnánk meg Sri Chaitanya Mahaprabhu kegyét. Who is it that gets the mercy of Mahaprabhu? Ki kapja meg Mahaprabhu kegyét? Does they only give mercy to very high class people? Csak nagyon magas szintű személyeknek ad kegyet? Narottam Thakur is indicating that we should approach the Lord in a very humble way. Danda Soha arra mutat rá, hogy nagyon áldatosan kell megközelíteni az Urat. I'm very fallen, I have nothing. Nagyon elesett vagyok, semmi nincs. Mosama Patita Prabhu, Nahi Pribhivani. In all the three worlds, you won't find anyone as fallen as me. Senkit nem fogsz találni, aki annyira esett, mint én a mindhárom világban. And Narottam Thakur really means it. És Narottam Thakur ezt tényleg így gondolja. When we can sing and call out to Lord, Lord, this mood, then it attracts the mercy of the Lord. Amikor ebben a hangulatban vagyunk képesek hívni az Urat, akkor ez vonzza az Úr kegyét. Narottam Thakur indicates that it's in this mood that I'm calling out the names of Chaitanya Mahaprabhu. Narottam Thakur itt arra utal, hogy ebben a hangulatban Dante Chana Dori Gora Daki Tomara. He says, with straw in my teeth, I'm calling out your names. Hogy ebben a hangulatban hívja Narottam Thakur az Úr Ciatanja Mahaprabhu kegyét, számaszállal fogai között hívja a neveit. What does it mean? Maybe he's just being poetic. Ez mit jelent? Lehet, hogy csak ilyen költői How can you szólás. call out someone's name when you have straw in your teeth? Hogy tudod valakinek a nevét mondani, hogyha a számaszállal az fogai között? It indicates that this calling out is not something from the lips, but it's from the heart. Ez arra utal, hogy ez az Úr hívása ilyen módon, ez nem a szánkból, az ajkainkból kell, hogy jöjjön, hanem a szívünkből. Even to this day, in rural parts of Orissa, it's not uncommon to see someone coming to your door with straw in his teeth. Orissa a falvaiban még ma sem szokatlan, hogy úgy azt látod, hogy valaki jön hozzád az ajtódhoz, és így házról házba megy számaszállal a fogai között. If you kill a monkey, rural Orissa is considered to be a big offense. Hogyha megölsz egy majmot a Orissa falvaiban, ez nagy sértésnek számít. So someone who does that, they have to do some prayashchitta, some atonement. És aki ezt tette, annak prayashchittát, vezetést kell végeznie. And it's not uncommon to see someone may have a garland of shoes around their neck. És nem szokatlan, hogy azt látjuk, hogy valakinek ilyen cipőből fűzött füzére van a nyakában. And they'll go door to door with straw in their teeth. És ajtóról ajtóba mennek számaszállal fogai között. And for 1 week or maybe 1 month, according to their vow, they'll knock on the door and they'll just stand there, straw in teeth, not say anything. És a fogadalmuknak megfelelően 1 hétig, 1 hónapig csak így mennek házról házra, bekopognak és semmit nem mondanak, csak ott állnak. And then the people, they give them some little bit of rice or some sabji or something. Az emberek lehet, hogy adnak nekik egy kis rizs vagy szabzsit. And whatever they collect in that way, that will be what they eat for that duration of their vow. És a fogadalmuk időtartam alatt bármit kapnak így, ezt fogják enni. What is the significance of putting straw in your teeth? Mi a jelentősége annak, hogy szalmaszállat tegyünk a fogaink közé? It means you can't defend yourself. Ez azt jelenti, hogy nem tudjuk megvédeni magunkat.
nem tudunk védekezni. I didn't really mean it. You see, it was like this, and it's not really my fault. It happened like this. Azt jelenti, hogy nem tudjuk azt mondani, hogy hát ezt nem is úgy gondoltam, és igazából nem is az én hibám volt, mert hát ez történt, és úgy volt, hogy when you put straw in your teeth and you come before someone, it means no excuses. I'm ready to accept punishment. Amikor számban a fogaid között azt jelenti, hogy nincs semmi kifogásom, kész vagyok arra, hogy megbüntessenek. This is the way Narottam Thakur is teaching us. We should call out to Gauranga. És Narottam Thakur azt tanítja, hogy így hívjuk az Úr Gurangát. So then Caitanjas Mahaprabhu may ask him, what do you want then? Caitanjas Mahaprabhu lehet, hogy megkérdezi, hogy mit akarsz? Please make my heart your temple. Please come and live there. Kérlek, tedd a szívemet a templomoddá, kérlek, gyere és ott lakozol. But then Narottam Thakur becomes a little nervous. Aztán Narottam Thakur kicsit ideges lesz. Maybe when Caitanjas Mahaprabhu receives the quality in my heart, he's not going to want to give me mercy. Nyugtalankodik, hogy amikor az Úr Ciatanja Mahaprabhu meglátja az én szívemet, hogy milyen hosszos, akkor lehet, hogy nem akarja majd a kegyét adni nekem. So he threatens the Lord. És akkor megfenyegeti az Urat. Jaligoya nakoribe patita dekiya. When you see how fallen I am, maybe you won't want to give me mercy. I'm sorry, you're just too fallen. Amikor látod, hogy mennyire elesett vagyok, lehet, hogy majd nem akarod adni a kegyedet nekem, tehát gondolod, hogy bocsánat, de csak túl elesett vagy. He says, my dear Lord, if we do that, if you won't give me mercy, then we have to change your name. Kedves Uram, hogyha így teszel, és nem adod a kegyedet, akkor meg kell változtatnunk a Your nevedet. name has no meaning then. Mert akkor nincs jelentés a nevednek. Itapavanama Kishiradagiya. How can you be called Patipavan, the Savior of the fallen, if you don't save me? Hogy lehetne Patitpavannak, az elesettek megmentőjének nevezni téged, hogyha engem nem mentesz meg? Your name has no meaning then. A nevednek akkor sem jelentős. We'll have to erase it out of all the books. Az összes könyvből kihúzzuk. So then perhaps Caitanjas Mahaprabhu says, okay, I'll give you some mercy. Lehet, hogy Caitanjas Mahaprabhu azt mondja, hogy jó, adok kegyet. Just stand in the queue over there. Állj be oda a sorba. And you look at the queue goes for a few thousand miles. És ránézel a sorra, és a sor pár ezer kilométer hosszú. So then Narottam Thakur really begins to cry. Akkor aztán Narottam Thakur igazán sírni. I can't wait in any queue. Én nem tudok sorban állni. I'm going to die. Meg fogok halni. Porichiva Vatupane Nahika Nistaya. I'm drowning. Hulladozom. I'm out in the middle of the ocean. I can't see the shore. Itt vagyok az óceán közepén, és nem látom a partot. There's a terrible hurricane which has come. És hatalmas hurrikán van The waves are körülöttem. bashing me. És össze-vissza dobálnak a hullámok. And I don't see any way out. És nem látom a kiutat. This is a samsara saga, ocean of material existence. Ez a samsara szága, az anyagi létezés óceánja. And those waves which are bashing me are the forms of my different desires. És azok a hullámok, amik ide-oda dobálnak, azok a különböző vágyaim. Sri Charana Tarani Dane Dase Korupaya. The only hope I have is if you come and bring the boat to your feet, give me shelter. Az egyetlen reményem az, ha eljössz értem, és odaadod a lábad csónakját, és így megmentesz. So then perhaps Caitanjas Mahaprabhu tells Narottam Thakur, okay, you can jump the line, you can get right on the boat, but do you have a ticket? Akkor lehet, hogy Caitanjas Mahaprabhu azt mondja, hogy jó, hát akkor nem kell sorba állni, hogy gyere csak előre, beszállhatsz a csónakba, de van egy jegyed. You have no ticket, how can you get on the boat? Ha nincs jegyed, akkor hogy szállhatnál fel a csónakra? Narottam Thakur says, igen, I have a very good ticket. Narottam Thakur viszont mondja, hogy de igen, nagyon jó jegyem van. Sri Krishna Chaitanya Prabhu Dasiram Dasa
sada Narottam dasa. The ticket for that boat is my Gurudev. Erre a hajóval, hogy felszálljak a jegy, az a Gurudevám. Srila Prabhupada. Srila Prabhupada. And all the acharyas in our line. És az összes ácsárja a tanítvány I'm a servant of a servant of a servant of your servant. A te szolgálnak vagyok a szolgának a szolgának a szolgának. Prakriti Siddha Narottam Das, Narottam Das Thakur is constantly singing like this. Narottam Das Thakur folyamatosan így énekel. So we wanted to conclude our discussion we've had for the last 2 days. Szeretném volna befejezni azt a beszédet, amit az elmúlt 2 napban itt tartottunk. We're speaking about a great mystery, Gaudiya Vaishnava. A Gaudiya Vaishnavizmus egyik nagy rejtélyéről beszéltünk. How is it that Gaura Lila is still going on today? Hogyan van az, hogy a Gaura Lila ma is folyik? And we've given a few different explanations about that in the last couple of days. És az elmúlt 2 napban pár különböző választ adtunk erre. And we read some purports from Srila Prabhupada where he's describing that anyone who's preaching the mission of Sri Chaitanya Mahaprabhu, they're considered to be a nitya siddha. És olvasunk különböző magyarázatokból, ahol Srila Prabhupada azt mondja, hogy bárki, aki Sri Chaitanya Mahaprabhu üzenetét prédikálja, nitya siddha. We'd like to try to go a little deeper in that today and try to understand it in something more philosophical way. Ebbe szeretnénk így mélyebben belemenni ma, és jobban megérteni ezt egy filozófikusabb módon is. To do that, we have to study something about the nature of the mercy of Chaitanya Mahaprabhu. Ahhoz, hogy ezt megtegyük, ahhoz tanulmányoznunk kell Sri Chaitanya Mahaprabhu kegyének természetét. Why is that mercy different than the mercy of Krishna? Ez miért különbözik attól a kegtől, amit Krishnának van szó? In what way is it different? Milyen módon különbözik? And what is our role in the movement of Sri Chaitanya Mahaprabhu? És mi a mi szerepünk Sri Chaitanya Mahaprabhu mozgalmában? So Vrindavans Thakur and Chaitanya Bhagavat sings. Vrindavans Thakur Chaitanya Bhagavatban így énekel. Shapina Chaitanya Eshavali Lakore Chakoni Jahare Kore Krishna Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Chaitanya Eshavali Lakore. Even now, all the pastimes of Sri Chaitanya Mahaprabhu are going on. Még ma is folyik Sri Chaitanya Mahaprabhu összes kettelése. And persons who are drishti-adhikari, very fortunate persons, they can see this thing even now. És azok, akik drishti-adhikárik, akik nagyon szerencsések, ma is láthatják ezt. So what does that mean? Ez mit jelent? During the presence of Sri Chaitanya Mahaprabhu, he had a conversation with Haridas Thakur. Sri Chaitanya Mahaprabhu jelenléte alatt beszélgetett Haridas Thakurral. This is in Chaitanya Charitamrita, Ansha Lila Chapter 3, text 78 to 79. Ansha 3, 78 to 79. Ansha 3, 78 to 79. Haridas Thakur describes the Lord. Haridasa Bole Toma Java Majesti Avasya Java Masarati Varajati Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Hare Hare Saram Tapori Tori Deva Bhaiva Sanjive Gunatmane Tori the situation, the time of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Haridas Thakur azt a helyzetet jellemzi, ami Sri Chaitanya Mahaprabhu földön levő jelenléte alatt történt. He described, my Lord, as long as you are situated here in the material world, you'll send to the spiritual world all the developed moving and non-moving living entities of different species, and then again you'll awaken the living entities who are not yet developed and engage them in activities.
Azt mondja a Thakur, hogy Uram, amíg jelen vagy ebben az anyagi világban, addig a különböző fajokhoz tartozó kifejlett mozgó és mozdulatlan élőlényeket mind a lelki égbe küldöd. Azután ismét felébreszted azokat, akik még nem fejlődtek ki, és őket ösztönzöttetek el. Text 80 describes. Sei jiva habe hastavara jangava bhakti bhari. In this way, all the moving and non-moving living entities in existence and the entire universe will be filled again as it was previously. Az Ankaila harmadik fejezetének 80. verse pedig azt mondja, hogy így jön majd létre minden mozgó és mozdulatlan élőlény, és betöltik az egész univerzumot épp úgy, ahogy korábban. So it's described that during the presence of Sri Chaitanya Mahaprabhu, all the living entities in this universe were delivered. Azt írja ezt tehát le, hogy amikor Sri Chaitanya Mahaprabhu itt volt jelen, akkor az összes élőlény felszabadult. But what about after the disappearance of the Lord? De mi történik az Úr eltávozása után? And how is it that Vrindavans Thakur is saying that Gaura Lila is going on today? És miért mondja Vrindavans Thakur, hogy a Gaura Lila ma itt zajlik? Vrindavans Thakur describes in Chaitanya Bhagavad a prediction to Sri Chaitanya Mahaprabhu's name. Vrindavans Thakur a Chaitanya Bhagavadban egy olyan jóslatról beszél, amit maga Sri Chaitanya Mahaprabhu tett. Every village in the world, my name will be glorified everywhere. Az én nevemet a világ összes falvában mindenhol fogják dicsőíteni. And in Adi Lila chapter 4, text 40 of Chaitanya Charitamrita, Krishna Életéből Swami describes Adi 4:4. Sei Dvare Achandale Kirtana Sanchare Nama Prema Mala Gandhi Bhadaki Sansare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Sei Dvare Achandale Kirtana Sanchari, Sri Chaitanya Mahaprabhu spread this kirtan even amongst the Chandalas. Sri Chaitanya Mahaprabhu még a Csandalák között is elterjesztette ezt a kirtanát. He gave this kirtan even in America, even in Budapest. Még Amerikában, sőt, még Budapesten is. And in this way, now Prema Mala Ganti Pale Samsari, he garland the whole universe. He made a garland out of Nam and Prema. És füzért készített a Szentnévből és a Prémából, és ezzel díszítette fel az egész világot. What that Nam Prema Mala is a very esoteric subject our Guruma spoke about. We won't go in that direction today. Hogy ez a Nam Prema Mala, ez mit jelent, ez egy nagyon ezoterikus téma, amiről a Gurumácson beszélt, ma nem megyünk ebbe a világba. But we may ask a very honest, simple question. De feltehetünk egy becsületes, egyszerű kérdést. That this stated in Chaitanya Charitamrita and Chaitanya Bhagavad, but we don't see it happening. Hát ezt mondja a Chaitanya Bhagavad és a Chaitanya Charitamrita, de nem látjuk, hogy ez történne. It's certainly true. Srila Prabhupada spread Chaitanya Mahaprabhu's mission all over the world. Minden bizonnyal igaz az, hogy Srila Prabhupada elterjesztette Chaitanya Mahaprabhu mozgalmát az egész világon. But we don't see people with Krishna praying everywhere. De nem látjuk, hogy az emberek mindenhol meglenne a Krishna téma. And in some places in America, for example, some places in Europe, recently, it seems like the mission of Chaitanya Mahaprabhu, rather than increasing, it seems like it's decreasing. Sőt, úgy tűnik, legalábbis Amerikában és egy pár helyen Európában, hogy ahelyett, hogy Chaitanya Mahaprabhu mozgalma növekedne, még mintha csökkenne is. For this we have to understand the mission of Chaitanya Mahaprabhu. Ehhez meg kell értenünk Chaitanya Mahaprabhu küldetését. Chaitanya Mahaprabhu in many places he's described himself as being a gardener. Sok helyen Chaitanya Mahaprabhu kertészként beszél magáról.
In the act of making a garden, there's 5 different stages. Annak a folyamatában, hogy kertet készítsünk, 5 különböző fokozat van, 5 különböző szintje van ennek. The first thing that a gardener does is he collects all the seeds and he puts them in a pile in the corner of the field. Az első dolog, amit a kertész tesz, hogy összegyűjti az összes magot és oda teszi a kertben egy sorokba. And then he does what's known as aropana. He plants those seeds in the ground. És aztán ezt az árópanát végzi, vagyis elülteti a magokat. After planting those seeds in the ground, you don't see anything for some time. És miután a magokat elültette, egy ideig semmit nem lehet látni. During this time, the seeds, they're germinating. És ez alatt az idő alatt a magok csiráznak. This is called kaila, this period of time. Aropana, planting the seed, and then kaila, the seed begins to germinate. Ezt kajlának nevezik, az első az árópana, amikor elültettük, és utána a csirázás időszak a kajla. And then after some time, you're waiting for some fruits. You see some little insignificant, looks like little bits of grass coming out of the ground. És lelkesen várod a gyümölcsöt, és a idő után azt látod, hogy hát csak ilyen kis valami fűszálféle dolog jön ki. That stage is known as Amikor, or the sprout. Ez az amikor, a hajtás. And then Falila. That little sprout grows into a tree. It gives flowers, fruits. És aztán jön a falila, hogy a hajtás megnő, fává válik, és virágokat és gyümölcsöket hoz. So if we study the mission of Sri Ciatanja Mahaprabhu, we can see that he delivered everyone while he was here on the planet. Amikor tanulmányozott Ciatanja Mahaprabhu küldetését, akkor azt látjuk, hogy felszabadított mindenkit, aki akkor itt volt ezen a földön. Yeah, but he left something for everyone else. De mindenki más számára is hagyott itt valamit. In his Laghu Bhagavatam, the Goswami is described. A Laghu Bhagavatam Mathura Soha leírja. Sri Ciatanja Girna, Hare Krishna iti Uchatai, Jagat Premi, that he's given this Hare Krishna mantra to everyone in the world. He's given this Krishna Premi to everyone. Ezt a Hare Krishna mantrát és ezt a Krishna Prémát az egész világon mindenkinek odaadtam. This is the answer to one of the secrets of first initiation. Ez a válasz az egyik titkára az első hatásnak. Why is it during first initiation the Guru doesn't speak the mantra in the ear of the disciple? Miért van az, hogy az első avatás során a lelki tanítómester nem mondja a mantrát a tanítvány fülébe? Where in any traditional Vedic culture, where in any shastra you find someone chanting a mantra before they get initiated? Hol találjuk azt bármelyik hagyományban, a védák szerint, hogy avatás előtt is énekli valaki ezt a mantrát. But in our line you find both. De a mi vonalunkban mind a kettőt megtaláljuk. The new bhaktas are not initiated yet, they're chanting 16 rounds of the Hare Krishna mantra in beads. Még olyan új bakták is, akik nincsenek felavatva, ők is 16 körcsapáznak a And at the time of first initiation, Srila Prabhupada and our gurus today, they didn't speak the mantra in the ear of the disciple. És az avatás során Srila Prabhupada és a mai lelki tanítómesterek nem beszélik, nem mondják a Mahamantrát a tanítvány fülébe. It wasn't necessary because Chaitanya Mahaprabhu gave that mantra to everyone. Erre nem volt szükség, mert Chaitanya Mahaprabhu már mindenkinek odaadta ezt a mantrát. So then what is the meaning of first initiation? Akkor mi a jelentősége az első Is it avatásnak? just some empty ritualistic ceremony? Csak valami üres szertartás lenne? No. The purport behind first initiation is that you're being accepted by Guru. A magyarázat, a jelentősége az első avatásnak az az, hogy elfogad a Guru. Jiva Goswami in his Kamsandara commentary in the 6th canto of the Bhagavatam, he describes 2 types of chanting. Jiva Goswami a Bhagavatam 6. énekéhez fűződő magyarázatában, a Kamsandratában kétféle japázást ír le. Kevalanam, common chanting, and Sneha Samyukta, or chanting with love. A Kevalanamot, az közönséges csapázás, és a Sneha Samyukta námot, vagyis a szeretettel való éneklés. That common name is available for everyone. És ez a közönséges éneklés, ez mindenki számára jelen van. However, as we were discussing yesterday, Thakur Purana describes that you won't be able to properly appreciate it. De a Padma Purana, ezt erről beszéltünk tegnap, hogy nem tudjátok értékelni.
Tasha Krishna Nama Navavipangriya. You can't perceive Krishna's name with your mundane senses. Mert az anyagi érzékeiddel nem lesznek képesek észlelni Krishna. Sevam mukhi jivado swayameva sparatida. But when you chant as a service, then that love of God arises. De amikor szolgálatként csapásztok, akkor jön az Isten szeretet. Srila Prabhupada describes in the beginning of Nectar Devotion that service begins when we're accepted by Guru. És Srila Prabhupada az odaadás nektájának elején elmagyarázza, hogy ez a szolgálat akkor kezdődik, amikor a Guru elfogad bennünket. So that's the meaning of first initiation. The Guru is formally accepting the disciple, and the disciple is formally accepting the Guru. Ez az első avatás jelentése, hogy a Guru hivatalosan elfogadja a tanítványt, a tanítvány pedig hivatalosan elfogadja a Gurut. And the Guru is giving the disciple a particular conception of the name. És a Guru egy bizonyos felfogást ad át a tanítványának a névről. And therefore, Raghunath Das Goswami, in the beginning of his Mukta Charit, he declares, Nama Shreshtam, my Gurudev gave me the topmost name. És ezért Raghunath Das Goswami a Mukta Charitáját úgy kezdi, hogy azt mondja, hogy Nama Shreshtam, a Guru a legfelsőbb nevet adott az lelkem. The name is the name, it's spelled the same everywhere, it's pronounced the same, isn't it? Hát ez meg micsoda, a név az a név, ugyanúgy ejtik ki, ugyanúgy írják, ugyanaz, nem? There's a difference. Van különbség. There's a difference in the way that a person who has love can call out the name of their beloved. Különbség van, máshogyan hívja, az a személy, akinek szeretete van, máshogyan hívja a szeretetének a nevét. So the time of first initiation, the Guru tells the disciple, I'll accept you, but you have to have my conception of the holy name. Avoid these 10 offenses. Az avatáskor tehát a legtanítmester azt mondja, hogy elfogadlak, de azt arra van szükség, hogy neked is ugyanaz legyen a felfogásra a Szentéből, mint nekem, és kerüld el ezért ezt a 10 sértést. And by this he's indicating that chanting the holy name is not something that's just done with the lips and the tongue. És ezzel arra mutat rá, hogy a Szent név éneklését nem csak az ajkunkkal és a nyelvünkkel tesszük, But it's something we engage our whole life in. hanem az egész életünket ezzel elfordítjuk. By avoiding offenses of devotees, by accepting instructions of Guru, by respecting Shastra, avoiding these 10 offenses. Azzal, hogy elkerüljük a sértéseket, követjük a Guru utasításait, és elkerüljük ezeket a sértéseket. So Sri Chaitanya Mahaprabhu, he gave this holy name to everyone. Sri Chaitanya Mahaprabhu mindenkinek adta tehát ezt a nevet. And this holy name is acting like a seed. És ez a Szent név a mag. Because within the holy name is prema. Mert a Prema Amikor, the seed of prema. Mert a Szent névben benne van a prém Amikor, a prémának a csirája. And he also gave us the water to put on that seed. És a vizet is odaadta nekünk, amivel öntöznünk kell a magot. Shravanam Kirtanam Jale, the water of hearing and chanting. Ez a Shravanam Kirtanam Jale az éneklésnek és a hallásnak a vize. In this way he combined two things, Nama Prema Mala Bhakti. He combined prema and the holy name. És ilyen módon készített egy füzét ez a Nama Prema Mala. And he planted those seeds. És elültette ezeket a magokat. We don't see them coming up so much now. Egyelőre most nem látjuk, hogy annyira jönnének fel. We see a few sprouts coming up. Sprouts coming all over the world. Pár hajtást látunk, az egész világon látjuk, hogy azért kihajtanak ezek. But many of those seeds are still under the ground germinating. De nagyon sok ezek közül a magok közül még mindig a föld alatt van, és még ott csirázik. More and more seeds are being planted every day. És napról napra egyre több magot ültetünk. Maybe a few trees we see, a few fruits. És azért látunk egy-két fát is, egy-két gyümölcsöt. Another question arises at this point. Egy másik kérdés is felmerül ekkor. That it's said that Kali Kukur Kalim Jai Jalahe, Bhaktivinoda Thakur was describing in one song, Chaitanya Mahaprabhu drove out the dog of Kali. Bhaktivinoda Thakur leírja az egyik bhajanában, hogy Chaitanya Mahaprabhu elűzte Kali kutyáját. But when you look around the world today, does it seem like Kali is becoming weaker or stronger?
De hogyha ma körbenézünk a világban, akkor úgy tűnik, hogy Kali erősebb lesz, vagy úgy, hogy gyengébb. If you study in the Brahma-Vivarta-Purana, the Padma-Purana, the Bhagavatam, different descriptions are given about the symptoms of the age of Kali. Hogyha megnézitek, hogy a Brahma-Vivarta-Purana, a Padma-Purana, a Bhagavatam mit mond a Kali Yuga különböző tüneteiből. At the end of the age of Kali, it's described that people's lifespan, the old person would be considered to be 16 years old. Azt mondta, hogy amikor Krishna személyesen jelen volt ezen a földön, akkor Kalinak nem volt hatalma. Yavasabhara padmabhyam srisvanasti ramapatihi tavat kali vaikuttivim parakrantam narchashakam. The 12th canto of the Bhagavatam describes that as long as Krishna was touching his lotus feet on this planet, Kali had no power. Azt mondja a Bhagavatam 12. éneke, hogy amíg Krishna lótuszába érintette ezt a földet, addig Kalinak nem volt ereje. And then Krishna left. És aztán Krishna elment. And Kali immediately tried to do his dance. És Kali azonnal táncot próbált perdülni. But then Maharaj Parikshit was there. De ott volt Parikshit Maharaj. Badmas, rascal, picked up his sword. What are you doing? A Badmász Gaszpiszkó, mit csinálsz? Felmente a kardját. And he stopped Kali. És megállította Kalit. And then when Maharaj Parikshit left this world, again Kali thought, yes, now is my time. És amikor Parikshit Maharaj elment, akkor elhagyta ezt a világot, akkor Kali gondolta, hogy na, végre eljött az én időm. And then Sri Chaitanya Mahaprabhu appeared. És akkor megjelent Sri Chaitanya Mahaprabhu. And Kali thought, oh no, it's one of those Kali. És akkor Kali mondta, ó nem, már megint az egyik ilyen fajta Kali Yuga jön. It's Danya Kali Yuga. This is a very, very rare Kali Yuga. Ez a Danya Kali Yuga, ez egy nagyon ritka Kali Yuga. So I have to act very fast. Nagyon gyorsan kell működésbe lépnem. Because he planted all these seeds all over the world. Mert Chaitanya Mahaprabhu elüldette az összes ilyen magot szerte a világon. This Hare Krishna movement is spreading and will drive Kali out. Ez a Hare Krishna mozgalom, ez terjed el és el fogja űzni Kalit. So before he goes, Kali is trying to do the best he can. He's giving his full strength. És mielőtt ez megtörténik, Kali így a tőle tehető lehető legjobbat megteszi, és így próbál mindent beleadni. Because he knows that he won't be able to act once this movement of Sri Chaitanya Mahaprabhu is spread everywhere. Mert tudja, hogy már nem lesz képes arra, hogy cselekedjen, miután Sri Chaitanya Mahaprabhunak a mozgalma mindenhova elterjedt. In this regard, another important question arises. What is the difference of the mercy of Sri Chaitanya Mahaprabhu and the mercy of Krishna? Ebben a tekintetben a másik kérdés, ami felmerül, hogy mi a különbség Sri Chaitanya Mahaprabhu és Krishna kegye között. Sri Chaitanya Mahaprabhu's mercy is described by Krishnadas Kaviraj Goswami. Sri Chaitanya Mahaprabhu kegyét leírja a Krishnadas Kaviraj Goswami. 3 times he uses the word Adbhuta. Háromszor használja az Adbhuta szót. Adbhuta means astonishing, amazing, wonderful. Az Adbhuta azt jelenti, hogy csodálatos, megdöbbentő. The mercy of Chaitanya Mahaprabhu is Adbhuta Karunya, Adbhuta Vadanya, and Adbhuta Odarja. Adbhuta Karunya is wonderfully merciful. Csodálatosan könyörületes. Adbhuta Vadanya is wonderfully munificent. Csodálatosan nagy lelkű. Very difficult to translate. Adbhuta Odarja is wonderfully magnanimous. És csodálatosan nagy lelkű, irgalmas. So, what is the special quality of the mercy of Sri Chaitanya Mahaprabhu? Mi Sri Chaitanya Mahaprabhu kegyének különleges jellemzője? In the Prana Mantra of Mahaprabhu, Rupa Goswami describes that Namo Mahavadanyaya, you're the most munificent avatar. Rupa Goswami Chaitanya Mahaprabhu Prana Mantrájában azt mondja, hogy te vagy a legnagyobb inkarnáció. But he's the most munificent because he gave something which no one gave before. Azért ő a legnagyobb lelkűbb, mert olyan dolgot adott, amit senki más soha nem adott He korábban. gave something that even Krishna didn't give. Olyat, amit még Krishna sem adott. Krishna had this prema, but Krishna kept it locked up inside of one box, inside of another box, inside of another box.
Krishnának meg volt az a préma, de egy dobozon belül tartotta. But Sri Gauranga they broke all those boxes and they gave it to everyone. De Sri Gauranga kinyitotta az összes dobozt, összetörte őket, és mindenkinek kiosztotta ezt a prémát. Even the people in Budapest. Még a budapestieknek is. When Srila Prabhupada arrived in Atlanta, Georgia, amikor Srila Prabhupada megérkezett Atlantába, Georgiába, that small temple in the middle of nowhere, you'd say, ebben a kis templomban, ami a világ végén van, Prabhupada came in that little temple and he saw these Gauranga. Bejött Prabhupada ebbe a kis templom szobába, és látta Gauranga múltját. Prabhupada began to sing the song Parama Karuna. És Prabhupada elkezdte a Parama Karuna kezdetű dalt énekelni. Prabhupada started crying. És sírva fakadt. He was so moved to see that Sri Gauranga is so merciful to going to that crazy distant place. Annyira meghatódott attól, hogy Sri Gauranga annyira kegyesek, hogy eljöttek erre a nagyon messzi távoleső helyre is. So he must be very happy to see Gauranga in Budapest. Biztos, hogy nagyon örül annak is, hogy itt láthatja Gauranga Budapesten. What is the mercy of Krishna? Mi Krishna kegye? Parashya Shakti, the Vidaya Shukti. Krishna has multifarious energies. Krishnának különféle energiái vannak. So his mercy is also one of his potencies. A kegye az az egyik energiája is. That mercy potency is known as his Kripa Shakti. Ezt a kegy energiát úgy hívják, hogy Kripa Shakti. Who is that mercy potency? És ki ez a kegy energia? Who is it personified in? Kiben testesül meg? Can someone say? Valaki meg tudja mondani? Personified in Gauranga? Almost. Who is the personification of Krishna's mercy? Ki a megtestesítője Krishna kegyének? Srimati Radharani. But Srimati Radharani, her Kripa Shakti, that mercy she had, in every incarnation she comes with Krishna, but that mercy, that Kripa Shakti is always controlled. Srimati Radharani mindig eljön Krishnával minden inkarnációban, de a Kripa Shakti mindig így irányítva van. It's controlled by Krishna's Icha Shakti, his desire potency. Krishna Icha Shaktiának, a vágy energiájának az irányítása alatt áll. He doesn't freely distribute it everywhere. Nem osztja mindenhol szabadon. There's a very good reason. És ennek jó oka van. Krishna says in Hari Bhakti Sudhaya, mert Krishna azt mondja a Hari Bhakti Sudhaya, Sadavitopi Madhvasmi Bhaktena Sneha Rajuvi, because Krishna becomes controlled by people who have that Kripa Shakti. Mert azok az emberek, akik megkapják ezt a Kripa Shaktit, azok Krishnát az irányításuk alatt tudják tartani. So he doesn't allow it to be distributed freely everywhere. Szóval nem engedi, hogy bárkinek mindenhol kiosztják. But when Krishna comes as Gauranga Mahaprabhu, it's different. De amikor Krishna Gauranga Mahaprabhuként jön el, akkor minden más. Krishna himself describes Krishna maga mondja, Adi 4:123. az Adi Villam 4. fejezetének Radharani, she's my guru in praying. Radharani az én gurumat prémát tekintve. Ami Sishyanata, I'm her disciple and she makes me dance in different ways. Tanítványa vagyok, és különbözőféleképpen arra készít, hogy táncoljak. This is Gauranga Mahaprabhu. Ez Gauranga Mahaprabhu. Radha Jyoti Suvali Tam Nomi Krishna Sarupam. Radharani's mood is predominant in Gaura. Radharani hangulata uralkodik Gaurában. The Icha Shakti is no longer controlling the Kripa Shakti.
És az Icsa Shakti már nem tartja irányítása alatt a Radharani is given free rein. Radharaninak szabad kezet adtak. And therefore Krishna Das Kaviraj Goswami describes Adi Lila chapter 7, text 22. És az Adi Lila 7:22-ben is lesz a Rás Goswami leírja. Bhadra Bhadra Vicha Nadi Naisha Shah Vicha Maya Holy Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Bhadra Bhadra Vicha Nadi. Mahaprabhu didn't care, he didn't look to see who was qualified and who wasn't qualified. Mahaprabhu nem nézte, hogy ki képesített és ki nem. Krishna's always looking, are you qualified? Krishna mindig nézi, hogy megvan-e a képesítésed. Igen? Nem. But Chaitanya Mahaprabhu doesn't consider who's a qualified person and who's not a qualified person. De Csaitanya Mahaprabhu nem veszi tekintetbe, hogy kinek van meg a képesítése és kinek nincs. Uttama adama kichuna vachila chachiya dileka kola Kaya premananda evana gauranga hridaya dhariya bola. He didn't care who was Uttam, who was Adam. Nem számított neki, hogy ki az Uttam és ki az Adam. When he was on Sankirtan, he didn't just look for rich people or pretty girls, huh? Amikor szankirtanozott, akkor nem a gazdag embereket vagy a szép lányokat kereste. Lord Nityananda, he saved the bums of people living on the street. Az Úr Nityananda az utcán lakókat, a legeresetteket mentette meg. Jayananda Prabhu did like this. Jayananda Prabhu is így tett. Once one devotee was in New York, he was selling books on the street. Egyszer egy bakta New Yorkban könyvet osztott az utcán. And some person who was living there on the street came up to the devotee. És egy ilyen hajléktalan oda jött hozzá. This person hadn't taken a bath in weeks. Hetek óta nem fürdött. He was a street person. Ilyen hajléktalan volt. The devotee wasn't so happy to talk with him, he had a big bad odor. A bakta nem nagyon örült, hogy beszélnie kell vele, mert rossz szava volt. He said, "Are you a Hare Krishna?" De a hajléktalan kérdezte tőle, hogy Krishnás vagy? The devotee said, "Yeah." And that Bami became, he said, "Do you know my friend, Jayananda?" Ismered a barátomat, Johnny Anandát? The devotee realized he was talking about Jayananda. És a bakta rájött, hogy Jayanandáról beszél. And he said, "Yes, I know Jayananda." Igen, ismerem Jayananda Prabhut. And he told him, he said, "Jayananda Prabhu passed away a few weeks ago. Egy pár hete ment el, pár hete hozni. He had some cancer, he died." Rákos lett és meghalt. And that bum was on the street, he started crying. És az a hajléktalan sírva akadt. And he said that Jayananda, he was the only person who loved me. Johnny Ananda volt az egyetlen személy, aki szeretett engem. He said, my whole life, he was the only person who ever saw some good in me. Az egész életemben ő volt az egyetlen személy, aki látott bennem valami jót. So this is the mood, the panchatattva. Ez a pancsatazó hangulata. But the Vichanahi, they didn't consider who was qualified and who was not qualified. Nem vették tekintetbe, hogy ki képesített és ki. Nahi stana stan, they didn't consider what was a good place and what was a bad place. Nem gondoltak arra, hogy mi a jó hely és mi a rossz hely. They didn't tell their Sankirtan leader, oh my God, you want me to go there? Nem mondták azt a szankirtan vezetőknek, hogy jaj, ne, de azt akarod, hogy ide menjek. People are very bad at that place. I don't want to go there. Nem akarok oda menni osztani, mert az emberek ott nagyon rosszak. They didn't consider any of those things. Egyetlen ilyen megfontolás sem vettek tekintetbe. Everywhere they distributed Krishna prema. Mindenhova elmentek és osztották a Krishna prémát. So, this is the mission of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Ez Sri Chaitanya Mahaprabhu küldetése. And the question also arises, in the distribution of this mercy, Chaitanya Mahaprabhu and his followers, they emphasize the chanting of Hare Krishna. Másik kérdés is felmerül, amikor Chaitanya Mahaprabhu és a követői oszták a Szent nevet, akkor a Hare Krishna énekeltetik. Why is that? És ez miért van?
Krishnadas Kaviraj Goswami describes that Chaitanya Mahaprabhu is more merciful than Krishna. Krishnadas Kaviraj Goswami azt mondja, hogy Chaitanya Mahaprabhu teljesebb, mint Krishna. If you chant Krishna's names, you have to be careful. Sadhu Sabadana. Be careful. There's offenses to be considered. Amikor Krishna nevét énekeljük, there's no offenses to be considered. Ha a Gaurangámot énekeljük, akkor nincsenek sértések. So why waste our time chanting Krishna Nam? Akkor minek vesztegetjük az időket azzal, hogy a Krishna Just chant Gauranga. Inkább csak énekeljük a I'll chant Gauranga on my beats. Japánul is azt csapázom majd. This chanting Krishna Nam, that's okay. You all can do that, but I have something better. Ez a Krishna nevének az éneklése, ez is oké, ezt mind csinálhatjátok, de nekem valami jobb ötletem van. We may think like that. Lehet, hogy így gondolkodunk. There's a story, I don't know if this is a historically accurate story or not, but the purport is correct. Van egy történet, nem tudom, hogy ez történelmi szempontból hiteles vagy nem, de a végkövetkeztetése az jó. I heard that once Srila Bhaktisiddhanta Saraswati was approached by some disciples. Azt hallottam, hogy Bhaktisiddhanta Saraswatihoz oda ment egy pár tanítványa. And they spoke to him about one of their godbrothers. És beszéltek neki az egyik Isten testvérükről. Guru Maharaj, XYZ devotee, has become very advanced. Úr Maharaj az XY bakta nagyon-nagyon fejletté vált. Now he's living in Radhakund. Ott lakik Radhakunnál. He's become so advanced, he stopped chanting Krishna's names. És annyira fejlettett, hogy abba hagyta azt, hogy Krishna nevét. And now all day long he just chants Radhe, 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 Radhe. És egész nap ezt énekli. And Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur heard that, he said, "Sure, very good." Amikor Srila Bhaktisiddhanta ezt meghallotta, akkor mondta, hogy igen, nagyon jó. Do you know what will happen if you chant Radharani's name? Tudjátok, mi fog történni, hogyha Radharani nevét énekli? It's described in Brahma Vaivarta Purana by Krishna himself. Maga Krishna mondja a Brahma Vaivarta Puránában. Rasabdam Garvaskasto Dadami Bhaktivuttamam Dasabdam Garvatapascha Yami Shravana Logataha. Krishna says, the moment I hear someone just vibrate this single syllable Ra, I become ecstatic and I start running after them. Abban a pillanatban, ahogy meghallom, hogy valaki csak ezt az egy szótagot, hogy rá kimondja, abban a pillanatban megremelek az extázistól, és aztán odaszaladok. And then when I hear them vibrate the second syllable, Da, I become completely intoxicated in the glories of Radhanam. És amíg meghallom a második szótagot, a Da, azonnal megnámolosít a Radhanám dicsősége. He said, I run after those devotees who chant the name of Radha. Szaladok azok után a bakták után, akik Radha nevét éneklik. Srila Bhaktisiddhanta said it's a very exalted thing. Srila Bhaktisiddhanta mondta, hogy ez egy nagyon emelkedett dolog. He said, but we have a better program. De nekünk jobb ötletünk van. Jobb We program. chant Krishna's name. Mi Krishna nevét énekeljük, And someone else comes behind. és valaki más szalad utánunk. Rupa Goswami is described as Utkalika Vallari. Úr Gauranга az Utkalika Vallariban ezt írja. Vyapyasangi katayodita radikaya Vismartikali dalasakala kalapam Krishneti vanayudashavaradumanda Padurvajan jadiman tambara sambitangim. When Krishna just even casually hears someone say Radharani's name, he forgets everything. Amikor Krishna meghallja, hogy valaki csak ilyen lazán mondja Radharani nevét, akkor már mindenről megfelelkezik. And when Radharani hears the two syllables from someone's mouth, Krishna, she becomes completely ecstatic. She starts running after that Krishna. És amikor Radharani meghallja valakitől a két szótavot, Krishna, akkor extázisba kerül, és azonnal rohanni kezd azután a személy után. So we have a better program. Nekünk tehát jobb a programunk. This is a very esoteric subject. Ez egy nagyon ezoterikus téma, Why do we chant Krishna's name? hogy miért Krishna nevét énekeljük. We chant
chant Krishna's name because we're followers of Gauranga Mahaprabhu. Azért énekeljük Krishna nevét, mert Gauranga Mahaprabhu követői vagyunk. But why does he chant Krishna's name? De ő miért énekli Krishna nevét? Because he's in the mood of Radharani. Mert ő Radharani hangulatában van. And Radharani, she's not chanting her name. És Radharani nem fogja a saját nevét énekelni. Chaitanya Mahaprabhu was in the mood of Radha. She was feeling the pangs of separation from Krishna. Chaitanya Mahaprabhu Radha hangulatában van, abban a hangulatban, amikor ilyen nagyon nagy elkülönítést érzett Krishnától. This is described in one of the Valley Kirtan. Ezt írja az egyik bengáli fajtában a kirtan. And Guru Maharaj used to sing this. This is a song which describes the dying request of Srimati Radharani. Ez a bhajan Srimati Radharani halálos ágyán tett kérését írja le. Sakhi Jamuna Tatni Kule Kele Kadam Bero Kule Kore Loi Chala Ruparai Ande Mera Bandhu Vai Jamuti Kalai Sakhi Morali Pasaratai Sakhi Shamana Alpai Linga Samasachari Kosi Mandari Yokai Amare Krishna Kore Koro Sabai Hare Hare Jagona Varana Mare Radharani, she prayed to her Sakhis. Radharani így nyúl a szakhiaihoz. Now, in this dying condition, separation from Shama Sundar, Most, amikor itt hallottam Shama Sundartól való elkülönülésben, you immediately take me to the bank of the Jamuna, tényleg azonnal vigyetek a Yamuna partjára, because she's very dear to me. mert a Yamuna nagyon kedves nekem. Put me underneath the Kelikadamba tree there. Tegyetek oda a Kélikadamba alá. That Kelikadamba tree is where I used to meet my Pranavallabha Krishna. Ez a Kélikadamba az, ahol a Pranavallabhámmal Krishnával találkozni szoktam. You lay my body down underneath that Kelikadamba tree, Tegyétek oda a testemet a Kélikadamba alá, and take some black mud from the Jamuna and smear it all over my body. és vegyetek fekete iszapot a Yamuna folyóból, és kenjétek le teljesen vele a testemet. And then in that mud you write the name Shyam, Shyam, Shyam. És akkor ebbe a fekete iszapba írjátok bele a Shyam, Shyam, Shyam nevet. And because Abhinatmanamanamino, there's no difference between Krishna and his name, after writing Shyam, offer some tulsi manjaris to those names. És mivel Abhinatmanamanamino nem különbözik, Shyam nem különbözik a nevétől, ezért ajánljatok neki tulasztiletet ezeknek a neveknek. And then, as I'm leaving my body, I want all of you to gather around me and chant very loudly. És akkor, ahogyan hagyom el a testemet, azt szeretném, hogyha mindannyian körbeállnátok, és nagyon hangosan énekelnétek. Bolo sabe Hare Hare Jakona Purana Badirai. Gather around me and chant Hare Hare. And then I'll leave my body. Jöjjetek körül, és kiabáljátok, hogy Hari, Hari, és akkor elhagyom a testemet. So this is the mood of Chaitanya Mahaprabhu. Ez Caitanjas Mahaprabhu hangulata. He feels like he's dying in separation from Krishna. Úgy érzi, hogy haldoklik a Krishnától való elkülönülésben. And therefore Chaitanya Mahaprabhu is instructed as what to chant. Ezért Caitanjas Mahaprabhu megadta nekünk azt az utasítást, hogy mit énekeljünk. Niyama Pradisneha Take Sabaka Hare Krishna Yami Vikta Nagariya Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama Niyama Pradisneha Take Sabaka. If you love me, you love my instructions. Ha szerettek engem, akkor szeressétek az utasításomat.
He says, don't chant my name. Ne énekeljétek az én nevemet. Don't chant Gauranga. Ne énekeljétek a Gaurangámot. Chant Krishna's name. Krishna nevét énekeljétek. Because he feels some happiness there. Mert akkor ez boldogá teszi őt. This is how Gaura Lila is going on today. És ez az, ahogyan a Gaura Lila ma is zajlik. This is the kirtan of our sampradaya. Ez a mi szampadáján kirtanja. Those Sakis and Manjaris, who were the dear intimate companions of Srimati Radharani, they came with Gauranga Mahaprabhu. Azok a Sakik és Manjarik, akik Krishna nagyon kedves közeli társai, azok eljöttek Csaitanya Mahaprabhuval. Those same gopis who were chanting Krishna's names to pacify the feelings of separation that Srimati Radharani had. Ugyanezek a gópik, akik próbálták enyhíteni Krishnának a fájdalmat, akik próbálták enyhíteni Radharani fájdalmát, amikor hallgatott a Krishnával való elkülönülésben. Now Krishna is coming with Radha. Most Krishna jött el Radha hangulatában. And he feels like he's dying in separation from Krishna. És úgy érzi, hogy hallgatik az elkülönülésben Krishnától. He's in the mood of Radharani. Radharani hangulatában van. Those same companions of Srimati Radharani who had done kirtan to pacify Radha, they came to do kirtan, the same kirtan to pacify Gauranga. És ugyanezek a szakik, akik azért kirtanáztak, hogy így megnyugtassák Radharani, ugyanezek a szakik eljöttek, és most Gaurát próbálják megnyugtatni. And they're so merciful. És annyira kegyesek. What is going on today? A Gaura Lila ma is zajlik. That kirtan is still going on. Ez a kirtan ma is folyik. Chaitanya Mahaprabhu is still feeling those pangs of separation. Csaitanya Mahaprabhu ma is érzi az elkülönülésnek ezt a fájdalmát. And his associates are coming and they're trying to get everyone to chant Krishna's name. És a társai jönnek, és mindenkit megpróbálnak rávenni arra, hogy énekelje Krishna nevét. To help ease the pain of separation that Chaitanya Mahaprabhu is feeling. Azért, hogy ez segítsen abban, hogy így megmutassa azokat a fájdalmas érzéseket, amiket Csaitanya Mahaprabhu érez elkülönülésben Krishnától. They're coming and they're engaging all of us in that kirtan. Eljönnek, és minket is részeivé tesznek ennek a kirtannak. Therefore, Srila Prabhupada, he says, in this purport we were reading yesterday, Ezért mondja Srila Prabhupada ebben a magyarázatban, amit tegnap olvastunk. anyone is a Nitya Siddha if he acts on behalf of Sri Chaitanya Mahaprabhu by spreading the glories of the holy name of the Lord. Mindenki Nitya Siddha, aki Csaitanya Mahaprabhu nevében cselekszik azzal, hogy a Szent név éneklését terjeszti. He said anyone who's devoted to the mission of Sri Chaitanya Mahaprabhu is to be understood as a Nitya Siddha associate of the Lord. Mindenkit Nitya Siddhának, az Úr Nitya Siddha társának kell tekinteni, aki részt vesz Csaitanya Mahaprabhu mozgalmában. This is inconceivable mercy. Ez felfoghatatlan kegy. Adbhuta Karana, Adbhuta Vogarja. 3 times inconceivable mercy. Ez háromszorosan felfoghatatlanul csodálatos kegy. That we're getting some opportunity to engage in the service of the Saki Manjaris. Hogy arra kapunk lehetőséget, hogy a Saki Manjarikat szolgáljuk. And by engaging in that service, Gaura Lila is going on today. És azzal, hogy ebbe a szolgálatba merülünk, ezzel a Gaura Lila ma is zajlik. This kirtan that we're doing is the kirtan of our sampradaya. Ez a kirtan, amit mi is csinálunk, ez a szampadáján All the kirtanája. acharyas, they're taking part, all of the devotees are taking part in this kirtan of our sampradaya to help relieve the pangs of separation of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Az összes ácsáryánk, mindenki a vonalunkban ebben a kirtanában vesz részt, amelyik próbálja enyhíteni Sri Chaitanya Mahaprabhu elkülönülésben érzett fájdalmát. So sadhu sadhana, we should take it seriously. Szóval legyünk óvatosak, próbáljuk komolyan venni. And we should respect the devotees. És tiszteljük a baktákat. Because this is the one thing, if we disrespect the devotees, it's the one thing which will stop us from getting
the most inconceivable opportunity through the worlds. Mert az egy dolog, hogy ha nem vagyunk tiszteletűek a bakták felé, akkor ez az egy dolog, ami meg fog minket akadályozni abban, hogy ezt a felfoghatatlanul csodálatos kegyet megkapjuk. Chaitanya Mahaprabhu gave everyone this prema. Chaitanya Mahaprabhu mindenkinek adta ezt a prémát. And he's engaging everyone, helping to show respect for yourself. Give all respect to everyone else. De ahhoz, hogy ezt megtegyük, ahhoz Amánna Mánadénának kell lennünk. Ne követeljük semmi tiszteletet magunknak, és adjunk meg minden tiszteletet másoknak. Bhaktivinoda Thakur comments on this verse. He says, Deho nata jata jata. It means that we give respect to everyone according to their position. Bhaktivinoda Thakur azt írja az ehhez fűzött magyarázatában, hogy ez azt jelenti, hogy Deho nata jata jata, hogy mindenkinek a saját helyzetének megfelelően. And Úr Goswami instructs us. És Úr Goswami úgy utasít minket. Krishneti yashagiri manasādriheta. Anyone who chants Krishna's name, respect them. Tisztelj bárkit, aki énekli Krishna nevét. Even if they're a demon. Még akkor is, hogyha démonok. And they're throwing some stone at the Harinam party, say Hare Krishna. Hogyha kővel dobálják a Harinam partit, és így gúnyolódva mondják, hogy Hare You Krishna. should understand, it's a very exalted thing to chant Krishna's name. Értsétek meg, hogy ez egy nagyon emelkedett dolog, hogy Krishna nevét énekli. You should respect anyone who's chanting Krishna's name. Bárki tiszteletet kell, aki énekli. Even the demons. Even the temple president. És még a temple presidenteket is. Even the temple president, you can also respect him. Még őt is lehet tisztelni. Because if they're chanting Krishna's name, they're a devotee. Mert hogyha énekli Krishna nevét, akkor bakta. Their Nitya Siddha, their Nitya Swarup is not as a temple president. Az ő Nitya Siddhájuk, az ő Nitya Swarupjuk, az nem az, hogy ők templom prezidentek. Don't be a shallow person. Ne legyetek ilyen sekélyesek. We should understand and respect the devotees. Meg kell értenünk és tisztelnünk kell a baktákat. Anyone who's chanting Krishna's name. Bárkit, aki énekli Krishna And nevét. Dikshasti Chatpranati Vishkavajam Damisham. Anyone who has Diksha and they're worshipping a deity, I'm going to offer my obeisances. És bárkinek, aki diksát kapott és imádja a múltikat, neki pedig a hódolatomat fogom ajánlani. Shushraya Bhajanam Vitnam Ananyam Anya Nindari Shunarita Nipsita Sangha Labhyan. Anyone who doesn't criticize anyone else, that's the person I want to associate with and serve. És aki pedig nem kritizál másokat, ő az a személy, akivel társulni szeretnék, akinek a társaságát szeretném, és akit szolgálni akarok. This is a position we should all come to. Ez az a helyzet, amit mindannyiunknak el kell Chaitanya érni. Mahaprabhu told the devotees, just do two things. Chaitanya Mahaprabhu azt mondta a baktáknak, hogy csak két dolgot tegyetek. Okay, you can't do 64 angas of bhakti. Jó, nem tudjátok végezni a bhakti 64 You can't do Navavedi bhakti, 9 processes. A Navavida bhakti sem megy a 9 folyamattal. He gave a 50% off sale, 5 activities of bhakti. Levet 50%-os kiárosítást. Mathura Soha, Bhagavat Shravan, Sadhu Sangha, Nam Kirtan, and Thakur Seva. 5 things you do. Akkor csak ezt az 5 dolgot csináljátok. He said you can't even do that. Még ezt sem tudjátok megcsinálni? Okay, 75% off sale. Box. 75%-os leértékelés van. Anandika hoy jai Sari Krishna hoy Satya Satya Mai Kai Hare Krishna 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 Hare One positive injunction and one negative injunction. Egy pozitív instrukció és egy negatív. Just do these 2 things. Ezt a két dolgot tegyétek. Satya Satya Monitaya Urariva Haley. I promise Satya, I'll deliver you. Megígérem, Satya, megígérem, hogy felszabadítasz. Another meaning of Satya is I vow. I promise I'll deliver you. A Satyának a másik jelentése az, hogy megfogadom, megígérem, megfogadom. Anandika hoy jai. Don't criticize anyone. Ne kritizáljatok senkit. Satkar Krishna Boli. Chant Krishna's name. És énekeljétek Krishna neveit. If we just do this, everything will be okay.
Ha csak ezt megtesszük, akkor minden rendben. We have to learn how to associate with devotees. Meg kell tanulnunk, hogy hogyan társuljunk a baktákkal. Give up your baggage before you come here to this movement. Adjátok fel az ilyen bagázsotokat, amikor csatlakoztok ehhez a mozgalomhoz. Don't think that your friends that you have here are like the friends that you had before you were a devotee. Ne gondoljátok azt, hogy az itteni barátaitok ugyanolyanok, mint azok, akik barátaitok voltak, csatlakozhatok volna ehhez a mozgalomhoz. Don't think the relationships between the husbands and wives are the same as with the non-devotees. Ne gondoljátok, hogy a férj és a feleség közötti kapcsolat nálunk ugyanolyan, mint az baktáknál. If you think like this, you'll fall down and go away. Hogyha így gondolkodtok, akkor le fogtok esni és el fogtok menni. Prabhupada described in a lecture on the 30th of April 1970 in Los Angeles. Prabhupada egy leckében 1970. április 30-án Los Angelesben ezt mondta. He said in the second platform, meaning Madhyama Adhikari, azt mondta, hogy a második szinten, vagyis a Madhyama Adhikari szintjén, we should not only love God, but we should make friendships with devotees who are loving God. Nem csak Istent kell szeretnünk, hanem barátságokat kell kötnünk azokkal a baktákkal, akik szeretik Istent. Prabhupada said, that is society. Ez a közösségünk. Prabhupada said, our society is devotees. A mi közösségünk bakták közössége. We should not only practice to love God, but we should make friendship and love the devotees also. Nem csak azt kell gyakorolnunk, hogy Istent megszeressük, hanem barátságokat kell kötnünk a baktákkal, és a baktákat is szeretnünk kell. There's a very wonderful tantric shastra known as the Satata Tantra. Van ez a csodálatos tantrikus írás, amit Satata Tantrának neveznek. This literature speaks all about Radha Krishna and Prem Bhakti. Ez az írás Radha Krishnáról és a Prema Bhaktiról beszél. It's often quoted by our acharyas. Gyakran idéznek belőle az ácsárjáink. The 4th chapter, 95th verse, speaks about the importance of relationships with devotees. A 495-ös vers a baktákkal való kapcsolat fontosságáról beszél. Tathapi nirgunanyecha jecha bhagavatamata teshi kritya mahabhara duskariti mayochita. Love for the devotees is a very rare thing. A bakták iránti szeretet nagyon ritka dolog. It's a very important thing. Nagyon fontos dolog. Satata Tantra that is describes, I'll describe what that love for devotees is. És a Satata Tantra azt mondja, hogy most leírom, hogy mi ez a szeretet. Hari Lila Sutochara Parishu Satatam Dvaya Karya Kritishtavaharya Ita Bhakti Manashyati. Love for devotees means coming together and doing kirtan and hearing about Krishna. A bakták iránti szeretet azt jelenti, hogy összejövünk, és kirtanát végzünk együtt, és hallunk Krishnáról. Hari Lila Satochara Parishu Satatam Dvaya. Devotees who are doing that, you should always love them. Azokat a baktákat, akik így tesznek, mindig szeretetet kell. And if you do this, then Yata Bhakti Manashyati, you won't fall down. És ha így tesztek, akkor sohasem fogtok leesni. You'll be protected. Mert ez megvéd benneteket. In our movement, we should be the connoisseurs of love. A mozgalmunkban nekünk mi kellene, hogy legyünk a szeretetnek az ingyencei. The parents should love their children. A gyerekek, a szülőknek szeretniük kell a gyerekeiket. I'll say it very boldly. The husbands and wives should love each other. És nagyon vakmerően azt mondom, hogy a férj és a feleség szeresse egymást. Brahmacharis should have love for other brahmacharis. A brahmacsárik szeressék a többi brahmacsárit. If we don't have love for the devotees, then bhakti anashyati, your bhakti will be destroyed. Hogyha nem szeretjük a baktákat, akkor a baktink el fog pusztulni. Don't have relationships which are based on management. Ne legyenek olyan kapcsolataitok, ami a menedzsmenten alapul. Based on some pecking order. Vagy a ranglétrán alapul. Don't have official relationships. Ne legyenek hivatalos kapcsolataitok. Don't have relationships based on lust.
Ne legyenek kélyen alapuló kapcsolataitok. Greed to try to exploit someone. Vagy mohóságon, vagy azon, hogy megpróbáltok kizsákmányolni valakit. We should have genuine loving relations with our children, with our spouse, with the other devotees. Valódi szerető kapcsolatainknak kell, hogy legyenek a gyerekeinkkel, a házastársunkkal, a baktákkal. That love will come when Krishna, who's the object of love, is in the center of our relationships. És ez a szeretet akkor lesz ott, hogyha Krishna, aki a szeretet tárgya, ő áll a középpontban a kapcsolatainkban. It doesn't mean we love the body bag or a spouse. Ez nem azt jelenti, hogy a házastársunknak a testét, ami csak egy ilyen zsák, ezt szeretjük. Whose wife is gone. Mondjuk a felesége is nincs. Take a plastic bag and put some urine and stool and skin and blood from his wife, and he can rub it whenever he feels some separation. És akkor beteredett is ürüléket, vizeletet, hajat, csontot, a felesége testéből egy nyelmazacskóba, és amikor elkülönés érez tőle, akkor azt simogathatja. That's not love, that's something disgusting. Ez nem szeretet, ez valami undorító dolog. We should love hearing and chanting together. Azt kell szeretnünk, hogy együtt énekeljünk és halljunk. We should love doing service together, distributing books. Szeressük azt, hogy együtt végezzük a szolgálatunkat, hogy együtt osztunk könyvet. We should really love the other devotees for those reasons. Ezekből az okokból kifolyólag tényleg szeretnünk kell a többi baktát. And we do that, and Chaitanya Mahaprabhu will be so pleased with us. És ha így teszünk, akkor Caitanjas Mahaprabhu nagyon elégedett lesz velünk. And we give them the opportunity to take part in this movement. És megadja nekünk azt a lehetőséget, hogy részt vegyünk ebben a mozgalomban. We'll see that Gauranga is still going on today. És látni fogjuk, hogy a Góra Lila ma is zajlik. Adhyapika Chaitanya, Sadalila Kore, Jakone Jahari Kore, Drishniyari Kore. And we become very fortunate to see that just right now, right here in this very room, Gauranga is going on today. És akkor annyira szerencsések leszünk, hogy meg fogjuk látni, hogy ma is, még most itt ebben a szobában is, most is folyik a Góra Lila. Shri Prem Purushottam Satchinandana Gaura Hari Ke Shri Shri Gauranga Vijay Gauranga Ki Samveda Bhakta Vinda Ki Shri Prabhupada Ki Premanande Amsha Kalpana Kriya Sindhu Vyeva Cha Vaishnavi Yo Namo Namah. So again, Krishna Savior, for letting us come to your temple, letting us maybe a little bit come to your hearts. Szeretném megköszönni még egyszer, hogy hagytátok, hogy eljöjjünk a templomokba, és talán egy kicsit a szívetekbe is. Because if we can enter into the hearts of the devotees, it's very good association. Mert hogyha beléphetünk a bakták szívébe, akkor nagyon jó társaságunk lesz. Because it's not a lonely place in the heart of the devotees. Mert a bakták szíve nem magányos hely. Krishna's there in the heart of the devotees. Ott van Krishna szívükben. And that's how we live associate with her. És így fogunk tudni a társaságában lenni. Any questions or comments? We try to compress a whole lot of big topics, probably about 45 different classes in one short thing. It's a lot to digest for everybody, indigestion. Remélem, hogy nem lesznek emésztési zavaraitok. Próbáltunk 4-5 nagyon hosszú leszkes sorozatot összerakni egy ilyen rövid leszkébe. Úgy jól össze kellett sűríteni a dolgokat. Egy leszkében hallottam már a Maharaj leszkében, hogy az ő lelkitanítómestere, Lord Gauranga Maharaj, egyszer eljött Spanyolországba, és nagy szárazság volt, és She heard from Radha something about Spain. She wants me to tell that story. És akkor nagy szárazság volt, és óriási nagy kirtan tartottak, és hát olyan ereje volt ennek, hogy első életű és a Szentnek, meg annak, tehát ennek az áldásos
erejéről kérdezni. Tehát amikor így együtt énekelnek és társadalmunk nem csak bakták, hogy akkor az tényleg milyen hatása van így a földön, akár. We should follow this mood. The question I think is that you said something about something which happened some years ago with Gauranga and how he was in Spain with a drought and he told the devotees to kirtan, he started doing kirtan, and suddenly it started raining. Azt hiszem, hogy a történetre utaz, ami egy pár évvel ezelőtt a Gaurangával történt, hogy eljött Spanyolországba és ott a nagy szárazság volt, mondta a baktának, hogy kirtanázzanak, és ő is kirtanázni kezdett, és esni kezdett az eső. So she's asking a broad question, Jiva Mantasage, as I'm in the past, how many years would you really answer? Ez egy olyan széles kérdést tesz fel, amire Anantas is nem tudna válaszolni a végtelen osztályában, a végtelen időkön keresztül. We could say something about the joys of harmony. De Szent dicsőségéből tudnék. In previous yugas, the mantra for Kali Yuga was always the Hare Krishna mantra. Az előző jogákban a mantra, a Kali jogában mindig a Hare Krishna mantra volt. But in this yuga it's something different. De ebben a jogában ez másmilyen. The Hare Krishna mantra is the same. A Hare Krishna mantra az ugyanaz. But Chaitanya Mahaprabhu is giving something else with it. De Csaitanya Mahaprabhu mást is adott hozzá. And that's Krishna prema. És ez a második Krishna prema. Naraparadi nam layu prema. If we chant the holy name without offense, then we'll get Krishna prema. Ha sértés nélkül énekeljük a Szent nevet, akkor megkapjuk a Krishna prémát. But we want to chant as a service. De szolgálatként szeretnénk énekelni. So our Guru Maharaj has told us, our acharyas have told us, Chaitanya Mahaprabhu has instructed us that we should try to get everyone to chant the holy name. A lelki tanítómesterünk, az ácsárjájuk, Csaitanya Mahaprabhu azt mondta nekünk, hogy mindenkit próbáljuk elvenni arra, hogy a Szent nevet énekelje. We want the whole world to come and chant. Azt akarjuk, hogy az egész világ jöjjön és énekeljen. And not everyone will be able to chant. És nem lesz képes mindenki arra, hogy csatlakozzon. Some people will remain Christians and Buddhists and Muslims, etc. Lesz, aki keresztény marad, vagy muzulmán, vagy más. Some people will be unable to give up eating meat. Lesznek, akik nem lesznek képesek arra, hogy feladják a húsevést. But we should give everyone the holy name. De a Szent nevet mindenkinek oda kell adnunk. We want to see the whole world dancing, chanting, crying, ecstasy. Azt akarjuk látni, hogy az egész világ extázisban táncol és énekel. That's the mission of Sri Chaitanya Mahaprabhu and the mission of Sri Gauranga. Ez Sri Chaitanya Mahaprabhunak és Srila Prabhupádának küldetése. If we do this, it will be good for ourselves and good for others. Ha ezt tesszük, akkor ez jó lesz számunkra, és másoknak is jó lesz. Good question. Nagy kérdés. Okay, anything else to say? Hallottuk, hogy szegény gyerekek. Vannak, amikor olyan furcsa. Igen. Amikor azt mondta, hogy nem szereti nálam koromnak a beszélni, mert túl hamasan beszél. So your question is that we're speaking about how we should love the devotees, but some devotees are weird, not very nice. A kérdése tehát az, hogy ahol beszéltem, hogy szeretünk el a baktákat, de néhány bakta hát ilyen nagyon különleges fúri alak. És hogy lehet ilyeneket szeretni.
So how can we love such persons? Hogy szerethetünk ilyen személyeket? Krishna Thakur in one purport, the 4th canto of the Bhagavatam, he describes Krishna Thakur a Bhagavatam 4. énekében az egyik vershez fűzött magyarázatában azt írja, 4 types of saintly persons hogy van 4 fajta szent, and 4 types of demoniac persons. és 4 fajta démon. It's a big subject. It'll take us a long time. Ez nagy téma, és nem nagyon hosszú ideig tartana leírni, úgyhogy nem hiszem, hogy ezt most meg kellene There was tenni. someone who was interested in the last day we endeavored something they were very elaborate talk about this program. De ha valakit érdekel, akkor az utolsó nap, amikor Debrecenben voltunk, erről beszéltünk. There's the first type of good person, he's called a mahat. A 4 szent első fajtáját mahatnak hívják. The mahat sees some good qualities in everyone. A mahat mindenkiben lát valami jót. He also sees some bad things. Rosszat is lát, It's practical. gyakorlati. Sometimes he may chastise someone to help him. És lehet, hogy beszéd valakit, hogy segítsen neki. Better than him is the Mahathura, who's a greater saint. A mahatnál jobb a mahattara, ő egy nagyobb szent. The Mahathura sees some good qualities and some bad qualities, A mahattara is lát jót is és rosszat is, but they ignore the bad qualities. de nem veszi tekintetbe a rosszat, They just encourage the good qualities. hanem csak a jót legyezi. Better than there's the Mahathura, the Mahattam. Better than the Mahathura is the Mahattam. The Mahattam only sees good qualities. A mahattama, aki jobb a mahattaránál, ő csak jó tulajdonságokat lát mindenkiben. He doesn't see any bad qualities in anyone. Senkiben nem lát semmi rosszat. But the best person is the Atya Mahattam, the very greatest person. He sees good qualities even where there's no good qualities. Az Ati Mahattam, ő a legjobb szent, ő pedig ott is lát jó tulajdonságot, ahol nincs is. Similarly, there's 4 types of rascals. Ugyanígy van 4 féle gazfickó. The first one is an asadu. Az első az aszádu. The asadu, he sees, even if a person has some good qualities, he sees faults in everyone, even if they have some good qualities. Az aszádu olyan személy, aki még akkor is, hogyha van valakinek jó tulajdonsága, akkor is látja, akkor is a rosszat látja. And worse than the asadu is the asadutara. És az asszádunál rosszabb az asszádutara. He only sees faults. He overlooks any good qualities in anyone. Csak hibákat lát, és minden jót nem vesz észre, semmi jót senkiben. He may see some good qualities, but he doesn't pay attention to them. Lehet, hogy lát valami jó tulajdonságot valakiben, de akkor nem figyel erre. The asadutam, he's the uttam of the asadus. Az asszáduttam, aki az uttam az asszáduk közül, He doesn't see any good qualities in anyone. senkiben semmi jót nem képes látni. And even a small fault he sees in someone, he magnifies it. És ha valakiben lát egy kis hibát, akkor azt felnagyítja. And the Atyasadutam, the crushed jewel of all rascals, És az Atti asszáduttam, minden gazfickó égköve, he sees faults even where there's no fault. ott is hibát lát, ahol nincs. There's no good people in this society, they're all bogus. Ebben a közösségben nincsenek jó emberek, senki nem hiteles. I met one such person once. Találkoztam egyszer egy ilyen személyen. He told me, Madhavananda, he said all the sannyasis in ISKCON, they're all bogus. Madhavananda, az összes szanyász az iszkonban egyik sem hiteles. He said, I know, I was a sannyasi before. Én tudom, én is szanyászi voltam régebben. He said, none of the sannyasis chant their rounds. Egyik szanyász sem csapázza a köveit. He said, I know, when I was a sannyasi, I wasn't chanting my rounds. Én tudom, mert amikor én szanyász voltam, én sem csapáztam sosem. So, he sees everyone is bad. Szóval úgy látja, hogy mindenki rossz. He's a very sad person. És egy nagyon szomorú személy. Because when we see bad qualities in other people, guess what? Mert amikor rossz tulajdonságokat látunk másokban, tudjátok, mi történik? When you find those bad qualities in someone, you get to keep them. Hogyha megtaláljátok ezeket a rossz tulajdonságokat másokban, akkor megtarthatjátok magatoknak. Those bad qualities will come to you. Ezek a rossz tulajdonságok hozzátok jönnek. And guess what? És tudjátok, mi történik? When you see good things in people, in
good qualities will come to you. Hogyha jót látok másokban, akkor ezek a jók jönnek el hozzátok. So even if someone has thousands of faults, we should try to find at least one good thing. Szóval, hogyha még valakinek sok ezer hibája van, akkor is próbáljunk megtalálni legalább egy jó dolgot benne. They're a human being. Emberi lények. That's a good quality. Ez egy jó tulajdonság. They're not a cannibal. Nem kanibálok. They're a good quality. Prabhupada once was having a morning walk in Nandankanan Gardens in Bhubaneswar, 1977. Egyszer 77-ben Srila Prabhupada a Nandankanan állatkertben sétált a baktákkal Bhubaneswarban. As they were going to the zoo, one of his disciples, it's actually sannyasi, taking his danda and stepping inside the lion cage, he was poking the lion with his danda. Ahogy sétáltak, az egyik szanyászi fogta a szanyász dandáját, és így piszkálta vele az oroszláni kettelszön. We won't mention his name, but he's also not a sannyasi. Nem fogjuk megmondani most a nevét, de már nem szanyászi. Anyway, Prabhupada turned to him and said, "Hey, what are you doing?" Prabhupada odafordult hozzá, és mondta, hogy mit csinálsz? Prabhupada said, "You should be respectful. Tisztelettudóan kell bánnod vele, After all, he's a lion." hiszen oroszlán. So we should find a way to respect everyone. Meg kell találnunk a módját annak, hogy mindenkit tiszteljünk. That's a high-class person. Ilyen a magas szintű személy. And if someone doesn't like us and they see only faults in us, És ha valaki nem szeret minket, és csak hibákat lát bennünk, why does he talk so loud in class? I don't like that. miért beszél olyan hangosan lesz, én nem szeretem. And we should think that person's our friend. Akkor arra kell gondolnunk, hogy ez a személy a barátunk. Maybe the Lord is coming and trying to give me some instruction too. Lehet, hogy az Úr ebben a formában jön el hozzám, és próbál valami mutatást adni nekem. Maybe we should yell louder than that. Vagy lehet, hogy hangosabban kell kiabálnunk leszként. And if that person finds some fault in us, then we become purified. És hogyha ez a személy hibát talál bennünk, akkor mi megtisztulunk. They're very kind. Nagyon kedvesek hozzánk. There's a Mahabharata, it's a big study that one of the Krishna is touch on. There's a Mahabharata says when someone finds some fault in you and criticize you for that, you become purified. Mert nem akarok ebbe az irányba menni, a Mahabharatban vannak különböző versek, amik ezt leírják, de ez azt mondja a Mahabharat, hogy ha valaki kritizál téged és megtalál benned valami rossz tulajdonságot, akkor te megtisztulsz attól a rossz tulajdonságtól. So the Mahabharata says when someone criticizes you, don't criticize them back. A Mahabharat tehát azt állítja, hogy ha valaki kritizál téged, akkor ne kritizál őket vissza. They're doing you a great favor. Mert nagy szívességet tesznek neked. Because by finding fault in you and criticizing you, by finding that fault, they get to keep that fault. Mert az, ahogy kritizálnak téged és megtalálják benned ezeket a hibákat, ezzel meg is tarthatják maguknak ezeket a hibákat. And you become purified. És te pedig megtisztulsz tőlük. Therefore, Caitanjas Mahaprabhu said, if you want to see Gaura Lila going on today, do two things. Ezért mondta Caitanjas Mahaprabhu, hogy ha akarjátok látni azt, ahogyan a Gaura Lila ma is folyik, akkor két dolgot tegyetek meg. Anandika Vaijay Satkar Krishna. Don't criticize anyone, chant Krishna's name. Ne kritizáljatok senkit, és énekeljétek Krishna nevét. That's the purpose of this meeting. Ez ennek a mozgalomnak a célja. It's a good question. Is that okay? Anything else, sister? Mataji? Olvastam Narottamon, hogy arra bátorítják, hogy általában nem Krishna tudatú művőket is, hogy jó az, hogyha a Krishna neveit mondogatják. És mennyiben más a mondás, hogyha nem Krishna neveit, vagy valaki nem mondja arra Isten So the question is that she's heard that even if someone's not a devotee of Krishna, we should encourage them to chant whatever names they have in their tradition. Az a kérdés tehát, hogy még ha valaki nem is Krishna baktája, akkor is bátorítsuk arra, hogy azokat a szent neveket énekelje, amik az ő hagyományukban megvannak Isten számára, amikre jelölik Isten. And she's asking, what is the difference between chanting those names and chanting Hare Krishna? És az a kérdés, hogy mi a különbség
a között, hogy egy ilyen neveit énekeljük Istennek, és a Hare Krishna éneklése között. Thakur Bhaktivinoda is describing Harinam Chintamani. A Harinam Chintamaniban Bhaktivinoda Thakur ezt mondja. Mukhya Gona Vedi Krishna Nami Prabha Mukhya Nama Shai Jivan Vaya Sarasara Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. There are two categories of punya. És az Úr másodlagos nevei Some piety, they may give liberation. Punyát, vagyis jámborságot, vagy lehet, hogy felszabadulást adnak. So those names may also be God, the Great One. Ezek a nevek, mint Isten, vagy a nagy Maybe Allah, Jehovah. Allah, Jehova. These are also names of the Lord, Ezek is az Úr nevei, and we should respect that. és tisztelnünk kell. If someone wants to chant those names, Prabhupada said, very good, chant those names. Hogyha valaki ezeket a neveket akarja énekelni, akkor Prabhupád mondta, hogy nagyon jó énekelt csak. And they'll get so much piety by doing that. És ezzel nagyon jámborká válnak. And they might even get liberation. És lehet, hogy fel is szabadulnak. But there's a much greater benefit when we chant the Mukhya Nama, the primary names of the Lord, like Krishna. De sokkal nagyobb hasznot kapunk abból, hogyha Krishna elsődleges neveit, a Mukhya Námokat énekeljük. Bhaktivinoda states, Namiraje Mukhya Bhava Krishna Premadai Mukhya Name Mathura Soha Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Chant the primary names, you'll get Krishna praying. Hogyha az elsődleges neveket énekel, akkor Krishna prémát kapsz. So someone who has some sectarian consideration, we tell them that's okay, you chant the name of Allah. Hogyha valakinek ilyen szektariánus felfogása van, és úgy No problem, they don't mind. akkor mondhatjuk neki, hogy Everyone should chant. rendben van, akkor csak énekeld Allah neveit, semmi gond nincs ezzel, mindenkinek kell énekelni valamit, Isten valamelyik nevét. But there's a reason why we chant Krishna's name. De jó oka van annak, hogy mi Krishna nevét énekeljük. If you chant these other names, you'll get a very great benefit. Hogyha ezt a többi nevet énekled, akkor nagyon nagy hasznod lesz. But we have a better program. Gyerekünk, a mi programunk jobb. We chant Krishna's name because Radharani comes running back. Mi Krishna nevét énekeljük, akkor szalad oda Radharani. We chant Krishna's name because Sri Chaitanya Mahaprabhu, the mood of Radha, becomes pleased. Mi Krishna nevét énekeljük, mert Sri Chaitanya Mahaprabhu, aki Radharani hangulatában van, ezzel elégedetté válik. And therefore we chant as a service to Mahaprabhu. És ezért úgy japázunk, úgy éneklünk, hogy ez szolgálat legyen Mahaprabhunak. And we offer that chanting to him. És neki ajánljuk ezt az éneklést. There's with the Nam-Arpana mantra, is a mantra some Vaishnavas use to offer that chanting to the Lord. Van ez a Nam-Arpana mantra, néhány bizonyos vaisnavák ezt a mantrát használják arra, hogy így felajánlják a japázásokat Krishnának. Namayagyo Mahayagya Kalokanasanasanam Krishna Chaitanya Prityate Namayagya Samarpanam. In this Kali Yuga, the Jagya, the Mahajagya, is a chanting of Krishna's names. Ebben a Kali Yugában a Yagya, a Mahajagya, ez Krishna neveinek éneklése. Kalokanasanasanam, it will destroy the evils of Kali Yuga. Ez az éneklés le fogja rombolni a Kali Yuga rossz hatásait. Krishna Chaitanya Prityate is very dear to Vijay Gauranga. És nagyon kedves Vijay Gaurangának. You get so much pleasure when you chant that name. Ez nagyon nagy örömet okoz neki, hogyha mi énekeljük ezeket So a neveket. Nama Samarpana, in this way, I offer the name for his pleasure. Így ezt a nevet az ő örömére ajánlom fel, Nama Samarpana. That's the kirtan of our sampradaya. Ez a mi szampadáját So kirtanája. we respect, we encourage everyone to chant any name they're attached to. Mindenkit bátorítunk arra, hogy bármelyik névhez is ragaszkodik, azt énekeljen. But there's different levels of names. De vannak különböző szintjei a neveknek. And there's a reason why we chant Krishna's name. És jó okunk van arra, hogy mi Krishna nevét énekeljük. Very nice question. Nagyon jó kérdés. Anything else to say?
Krishna Satan. Srila Prabhupada ki, Vedavanta ki, Vamsa Kapurischa, Kripa Sindhu Gecha, Vaishnava. Krishna Gopinath Radhakun Shamakun Girigolodana ki. She brings Danda Soha is singing that Gauranga Karuna Kor Dina Hina Jana. He's indicating to us how we can get the mercy of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Narottam Thakur arra mutat rá, hogy hogyan kaphatnánk meg Sri Chaitanya Mahaprabhu kegyét. Who is it that gets the mercy of Mahaprabhu? Ki kapja meg Mahaprabhu kegyét? Does they only give mercy to very high-class people? Csak nagyon magas szintű személyeknek ad kegyet? Narottam Thakur is indicating that we should approach the Lord in a very humble way. Narottam Thakur arra mutat rá, hogy nagyon alázatosan kell megközelíteni az Urat. I'm very fallen, I have nothing. Nagyon elesett vagyok, semmi nincs. Mosama Patita Prabhu, Nahi Vrindavani, in all the three worlds, you won't find anyone as fallen as me. Senkit nem fogsz találni, aki annyira esett, mint én a mindhárom világban. And Narottam Thakur really means it. És Narottam Thakur ezt tényleg így gondolja. When we can sing and call out to Lord, Lord, this mood, then it attracts the mercy of the Lord. Amikor ebben a hangulatban vagyunk képesek hívni az Urat, akkor ez vonzza az Úr kegyét. Narottam Thakur indicates that it's in this mood that I'm calling out the names of Chaitanya Mahaprabhu. Narottam Thakur itt arra utal, hogy ebben a hangulatban Dante Chana Dori Gora Daki Tomara. He says, with straw in my teeth, I'm calling out your names. hogy ebben a hangulatban hívja Narottam Thakur az Úr Ciatanja Mahaprabhu kegyét, szalmaszállat fogai között hívja a neveit. What does it mean? Maybe he's just being poetic. Ez mit jelent? Hát lehet, hogy csak ilyen költői How can you szólás. call out someone's name when you have straw in your teeth? Hogy tudod valakinek a nevét mondani, hogyha a szalmaszállat az fogai között? It indicates that this calling out is not something from the lips, but it's from the heart. Ez arra utal, hogy ez az Úr hívása ilyen módon, ez nem a szánkból, az ajkainkból kell, hogy jöjjön, hanem a szívünkből. Even to this day, in rural parts of Orissa, it's not uncommon to see someone coming to your door with straw in his teeth. Orissa a falvaiban még ma sem szokatlan, hogy úgy azt látod, hogy valaki jön hozzád az ajtódhoz, és így házról házba megy szalmaszállal a fogai között. If you kill a monkey, rural Orissa is considered to be a big offense. Hogyha megölsz egy majmot a Orissa falvaiban, ez nagy sértésnek számít. So someone who does that, they have to do some prayashchitta, some atonement. És aki ezt tette, annak prayashchittát, vezetést kell végeznie. And it's not uncommon to see someone may have a garland of shoes around their neck. És nem szokatlan, hogy azt látjuk, hogy valakinek ilyen cipőkből fűzött füzére van a nyakában. And they'll go door to door with straw in their teeth. És ajtóról ajtóba mennek szalmaszállal fogai között. And for 1 week or maybe 1 month, according to their vow, they'll knock on the door and they'll just stand there, straw in teeth, and not say anything. És a fogadalmuknak megfelelően 1 hétig, 1 hónapig csak így mennek házról házra, bekopognak és semmit nem mondanak, csak ott állnak. And then the people
His divine grace, Bhagavani Charana Vrindavans Love, Srila Bhagavani Ki Jai Srimad Paramahamsa Vajrakacharya Vari. The Stota is Sati Shri Srimad. His divine grace, Srila Guru Srila Bhakti Saraswati Tama Prabhupada Ki. Vaishnava Vrinda Ki Jai. Namacharya Srila Haridas Thakur Ki Jai. Prem se kaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srila Sai Gaur Bhakta Vrinda Ki Jai. Shri Shri Radha. So there's a little different arrangement for this. We'll sing call and response one line at a time. And then in between each stanza, everyone all together, all at once, will sing the first two lines together. Please clap your hands. Amikor így felállva énekeljük soronként, akkor mindig a különböző részek között az első két sort együtt közösen énekeljük, és kérlek tassuljatok. Gauranga